Körülbelül 2 órát fog igénybe lenni a versenyző. 190-es versenyzőt várjuk, kedves hölgyek és urak. Hozzánk. Lássuk tehát és fogadjuk nagy tapsolat. Lássuk tehát és fogadjuk nagy tapsolat. Bravo, Toni, bravo! Kettes számmal tapsolhatunk a győztesnek ebben a kategóriában, aki nem más tisztelt hölgyeim és uraim, Tudor Operán, Mare Investigator, al Maratonu lui de Ciclismontan, prova lunga de 67 de kilometri. Tudor Operán, Felicitări! Cum a fost? 3 ore. Aki jön megint csak a Geiger csapatból, îl vedem alături de noi Sostin și cele al doilea clasat în acest moment. Îl primim cu aplauze pe Lucian Logigan. Felicitări!